magyar fiú ül a széken, ez egy ilyen alaphelyzet. A hegyke magyar lány a fiú öle felé tolat. Újságban megjelent. Na most. Amikor a lány lőtávolba ér, kérdezik, akkor a fiú ölébe úgy puf, be kell ülni, hogy ne érje a szilánk. Na most. Nekem mondtam, hogy amikor kultúráról van szó, aztán majd nem fogod tudni. Pótold be, szóval. Be kell ülni a fiú ölébe, rám szólnék, hogy puf, benne van ilyen, ilyen harácsoló, kispolgári módon. Újság, politikai lapot, a szabályt, tocsáltam mondani, itt kell csinálni, idézem. A lány, amikor a fiú ölébe beleül, közművelődésileg, a lány köteles fennhangon azt kiáltani, hogy hetje! Azért ez már kultúra, dögöljek meg, ha nem az. Mit szólsz, klubjáték, hogy hetje! Nem dicsekvésből mondom, ismerek egy-két figurát, tehát ez valami olyan snasz, hogy egyszerűen. No. Várjál, megyünk tovább. Ezek fokozzák politikailag. Azt mondja, a fiú, aki a lány alatt ül, erre a hettyemre a lány alul azt válaszolja, hogy pitty! Hát erre nem gondoltam, mondnak úgy, ahogy van. Én sem. Hogy a hettyemre pitty az adó, hát nem jön ki. Na várjál, van még. Most ez az eszmei mondani való. Azt mondja. A fiú, amikor a pittyet mondja, köteles a hangját eltorzítani. Pitty! Azért kell neki torsz hangon pittyegni a politikai lap szerint, hogy a kislány, aki a klubban hallgatja a pittyet, a torsz hangról most figyelj, minél nehezebben tudja kitalálni, hogy kinek az ölében ül. Minden fiót kérek! Azok gondolkodtam, hogy az ilyen lány a klubban, aki ilyen egy-kettőre beleül akárkinek az ölében, radar nélkül, kérlek. Ebben a feszült háborús iráni helyzetben, ugye? És fanyeles gránát, mondjuk, ugye? Az amerikai kommandó ott hagyta, mondjuk, akkor mindjárt leég az ajatolla. Az ilyen lánynak a pittyet nem kell más hangon mondani. Az ilyen már megismeri a hettyemről is, ugye milyen okos játék, mi? Ugye a legokosabb, melyik újság írta? Most kapaszkodj. Az újság címe az ifjú kommunista. És én vagyok itt benne.